Mikor kell rákérdeznem? Amikor látom, hogy jobban van? Milyen gyakran kérdezzek rá? How often should she ask how she's going? When should she ask how the other person is doing? Every single time you stop the movements, okay, you say, how's it going? Hát minden movements, feedback. Movements, feedback. Every time. Minden alkalommal, amikor egy adag szemmozgáson túl vagytok, akkor jöjjön a visszajelzés. Még egy adag szemmozgás, jöjjön a visszajelzés. Thank you. But do remember the main reason for this technique is cleansing emotional blocks. Ennek a technikának a legfontosabb hatása az a érzelmi blokkok tisztítása. Now, before you start, I'm just going to do a very quick demonstration with Laszlo. Mielőtt akkor hozzákezdenétek ti magatok is, a Laci bátyámmal bemutatja Lee, hogy is kell pontosan csinálni egy demonstrációt. Just the steps. I'm not really going to go into the emotions with him. Okay? So, I will say, okay, Laszlo, you have something that is bothering you. When you think about it, where is it between 0 and 10? Tehát az a problémád, amire most gondolsz, hányas ponton, mekkora értéket mutat a 0-tól 10-ig terjedő skálán? 9. 9. Okay, so it's 9. It's pretty intense. So I'll say, okay, I want you now to think of the worst moment and bring up that 9 right now. Most gondolj a legrosszabbra, a legrosszabb pillanatra ebből az egészből. And now all you need to do is follow the movement of my pen. Most annyit kell csak tenned, hogy a tollam mozgását kövesd a szemeddel, fejeddel nem. My first set of movements will be the standard horizontal. Ez lesz a standard vízszintes mozgás, ez az első adag mozgás. When I finished, up, blink, breathe. Amikor készen vagyunk, fölhúzzuk a tollat, pislogjál néhányat, és fújt ki néhányszor. Then I will say, Laszlo, now think of this picture again, please. Na most gondolj erre a képre megint. And is it the same or has something changed? Ugyanúgy érzel ezzel kapcsolatban, vagy megváltozott valami? 2. 2 az érzés. So it's gone to 2. It's gone down to 2. That's wonderful, I will say. Nagyszerű. Now, where do you feel this emotion? Hol érzed ezt az érzést? In your body. A testedben. Okay. So, don't even think about the event now, just think of the feeling in your body. Már ne is gondolj az eseményre, ami kiváltotta ezt, csak a testedben megjelenő érzetre figyelj. And look at my pen. Nézd a tollamat. Now, I will start maybe with the horizontal. Először vízszintesen kezdem mondjuk. He has told me that his movement is diagonal, so then I will move to diagonal. És miután már kipróbáltuk, hogy melyik az ő neki legfontosabb mozgás, az a keresztben levő mozgás volt, mondjuk, mert megbeszéltük az elején, és akkor azzal fogom folytatni a neki legfontosabb mozdulattal. Because this is something his brain is not used to doing. Mert ez az, amihez nincsen gyakorlata az agyának, hogy ezt a mozdulatot vigye végig. So we're opening up new circuits. Tehát új utakat nyitunk. Up, blink. Fölkapjuk a tollat, hunyorít néhányszor, kiköpi néhányszor. So Laszlo, now concentrate on your body again, and what do you feel? Most megint koncentrálj a testedre, mit érzel? Nothing. Semmi. All gone. All gone. Excellent. Now, just to be certain, what about what you believe about yourself? So I will ask him if he has a negative belief. Csak a biztonság kedvéért, mit hiszel magadról, mit gondolsz magadról, milyen elképzeléseket táplálsz magaddal szemben? Mondjuk van valami negatív hitem, mondjuk legyen az, hogy nem bízok eléggé magamban. So maybe I don't trust myself enough. Nem bízom eléggé magamban. Okay. So what do you say to yourself? Not maybe I don't trust myself, but what do you say to yourself? Mi az, amit magadnak mondasz? Mi az a mondat? Egyedül nem tudom megoldani. I can't do it. I can't solve it alone. Egyedül nem tudom megoldani. I can't solve it alone. Just say that to yourself as you look at this. Kövesd a tollamat, és mondd magadnak. Now, a few more. Now, stop. Is it still true? Még mindig igaznak érzed? No. So what do you like to say to yourself now? Mit szeretnél mondani magadnak? Egyedül is meg tudom oldani. I can do it on my own. Great. So as you say that, just watch the pen.
Miközben a pozitívat mondod, kövesd a tollat, és most egy fekvő nyolcast a végtelen nyelv. I don't need other people to hit me. I can do it all by myself. Nincs szükségem másokra segítségére, egyedül is meg tudom csinálni. Big Fölkapjuk a tollat. All fixed. Minden rendben van. Okay. So now you have all the steps. Obviously, you vary them according to your subject's reactions. Mindenféle lépéssel most tisztában vagytok, szabadon variáljátok, attól függően, hogy hogyan reagál az alany, akivel együtt dolgoztok. Now, just occasionally, very rarely, this will not work. Néha nagyon ritkán valami miatt nem működik ez a módszer. Nagyon ritkán. Nothing will work. Semmi sem működik. Because the person has what we call in EFT psychological reversal. És ez azért lehet, mert az illetőnek egy pszichológiai megfordítás, valami megfordult a lelkében. Somewhere deep inside they want to keep their problem, they don't want to change. Valahol mélyen, öntudatlanul nem akarnak megváltozni, meg akarják tartani a problémát. The best thing they can do is do tomorrow's class and find out why they are sabotaging themselves. A leghasznosabb az, hogyha eljönnek holnap, és megtudják, utána járnak annak, hogy miért követnek el maguk ellen szabotást. But there is something else they can do. Van még valami, amit lehet ilyenkor tenni. And this is in EFT, and I've found this only in EFT. Ez az EFT-ben, az érzelmi felszabadítási technikában egy mindennapos dolog, és ezt csak ebben a technikában találtam meg. It gets rid of psychological reversal just for some minutes. Pár percre sikerül megbontania ezt a pszichológiai megfordulást. If the reversal is present, nothing will work. Not eye movement, not EFT, not hypnosis, not silver, nothing. Hogyha ez jelen van, ez a megfordítás, hogyha az ember nem akar megszabadulni a problémától, akkor semmi sem fog működni. Se a hipnózis, se az EFT, se a szemmozgásterápia, semmi nem működik. Now there is plenty of information in Hungarian on EFT on the internet. Az interneten magyarul is hihetetlenül sok információ található az EFT-ről. So today I will just say this is what you can do, but you will need to go and look it up to work on it. Hát most egy picit szólunk róla pár szót, de igaziból az interneten érdemes utána nézni. EFT, érzelmi felszabadítás technikája. You tell the subject, tap here. Azt mondod az alanynak, itt ütögesse a tenyere élét. And they must say out loud, even though I have this problem. Közben azt kell mondani, hogy annak ellenére, hogy ezzel a problémával küzdködöm, and they name the problem, és megnevezni ezt a problémát. I deeply and completely love and accept myself. Teljesen és tökéletesen szeretem és elfogadom magam. And I forgive myself. És megbocsájtok magamnak. You do that 3 times. 3-szor. Temporarily the reversal will go. Egy ideig ez az akadály, ez a megfordítás, hogy én nem akarok megszabadulni a problémától, ez egy kicsit felszabadul egy időre. So you go straight back to the movements and then it should start working. És azonnal alkalmazni kell a szemmozgás terápiát, és ebben a védtelen állapotban működni fog. I am delighted to see it works up to 0 or 1 for at least 90% of you. A résztvevőknek kb. 90%-a elérte ezt a 0 vagy 1-es szintet. For the rest of you, just drop it for the moment because it may go on working all by itself. A többiek pedig nyugodtan hagyják most ezt a problémát szabadjára, mert lehet, hogy saját magától folytatódni fog ez a folyamat. So, come back to it tomorrow, ask yourself what you feel, and it may be fixed. Holnap is kérdezd meg magadtól, hogy milyen intenzitású az érzelem, és lehet, hogy azt találod, hogy már minden rendben van. If it's still there, even though it's lower, go back to more eye movements. Hogyha még mindig érzed, bár esetleg csökkent az intenzitás, akkor folytasd a szemmozgásterápiát. Now, we are now going to do one last exercise all together. Most együtt fogunk még egy utolsó gyakorlatot elvégezni.
And this is on the last page of your booklet. A könyv utolsó lapján. To enhance a skill. Egy készség erősítése. So this is how to use it when you're working on yourself. Arra használjuk, amikor saját magunkon dolgozunk. For a particular situation where you want to perform better. Egy bizonyos helyzetben jobban szeretnél teljesíteni. It's best to do it for one particular situation. A legjobban akkor működik, amikor egy bizonyos helyzetre akarod ezt alkalmazni. It can help calm your emotions and change your perceptions. Lehet, hogy ez majd megnyugtatja az érzéseidet, vagy megváltoztatja az érzékelésedet, hogy hogyan fogod fel ezt a helyzetet. Now you will see that there are 6 steps. We don't have time tonight to do all the 6 steps here. Láthatjátok, 6 lépés van, mind a 6 lépésre most nem lesz időnk. I will explain the 6 steps, but today we will only do 1, 3 and 6. Elmagyarázom az összes lépést, de a mai napon csak az 1-est, a 3-ast és a 6-ost fogjuk együtt elvégezni. So step number 1 is you think of the situation that you want to do better and you state the positive belief that you want to develop. Hát először is képzeld el azt a valódi helyzetet, amiben szeretnél jól produkálni, és nevezd meg the belief, the positive belief. Positive belief. Tehát yes. azt a pozitív hitet, amit szeretnél elérni. That's number 1A. Yes, okay. For example, just imagine that I am very anxious about speaking in public. Képzeljük el, hogy mondjuk nagyon kínosan érzem magam, félek tőle, szorongok attól, hogy sok embernek beszéljek. Okay. So maybe the belief I would like to have is. Tehát lehet, hogy az a hit, amit szeretnék magamban megerősíteni, vagy létrehozni. I feel confident when I speak in public. Önbizalommal telinek érzem magam, amikor emberek előtt beszélek. Now, even if I don't believe it, if I wish it to be true, I can work on it. Még ha nem is tudom ezt azonnal elhinni, hogyha szeretném, hogy igaz legyen, tudok rajta dolgozni. So what I want you to do now is the first step. Write out the positive belief, the thing you would like to believe. When you have done it, turn to your partner and say, do the movements. Tehát most akkor ez lesz a feladat, mindenki írja le, hogy mi az a pozitív hit önmagáról, amit szeretne, és amikor megvan, akkor egyszerűen csak forduljon a partneréhez, és mondja neki, hogy na, csináld meg a mozdulatokat. So you'll be doing all the work yourself, your partner's just there to give you something to look at. Saját magadnak fogod a munkát elvégezni, a partner csak annyit segít, hogy megmutatja, hogy mire koncentrálja a szemet. You don't need to say anything to them, just I'm ready, do the movements. Nem kell semmibe beavatni, egyszerűen csak mondasz, hogy készen állok, csináld meg a mozdulatokat. And mentally you repeat the positive belief to strengthen it. És közben mentálisan erősítsd meg ezt a pozitív elképzelést, hitet. So that is the first step, do that now. Ez az első lépés, rajta. Csináljátok most meg. Írjátok le, és aztán kérjetek szemmozgásos segítséget. Nem, most nem kell levegőzni, csak a szemmozgások. Never blow out a positive belief. Nem kell kifújni a pozitív elképzelést, csak breathe it in. Szívni befelé a jó kis pozitívat. Good question. Jó kérdés. Just one set of movements. Egy adag mozgás, szemmozgás, kész. Now step number 2. 2. számú lépés. We will not do today, but I will explain how to do it for when you work at home for yourself. Most ugyan nem fogjuk elvégezni, de elmagyarázom, hogy hogyan kell ezt majd otthon megcsinálni, amikor saját magatokkal dolgoztok. Draw up a list of supporting thoughts, minimum 3. Írd listát az ezt támogató gondolatokból, legalább 3 pontból álljon a lista. So you're being very rational now. Tehát most racionálisan álljunk a kérdéshez. You're looking for statements which will help you believe, yes, I could be confident when I speak in public. Olyan állításokat keresel, ami megtámogat téged abban, hogy elhitt, hogy hát igen, tudok én bizalommal teli lenni egy ilyen helyzetben, amikor mindenki előtt kell beszélnem. Statements which are true and should help your belief.
olyan állításokat keres, amelyek igazak, és segítenek ennek a hitnek a felépítésében. For example, the person who wants to have confident speaking. Például annak, aki ugye szeretne tudni sok ember előtt beszélni. Could say, number one, I really know my subject. Első pont, én igazán tudom, hogy miről beszélek. Ismerem a tárgyat, amiről beszélni akarok. Number two, the audience is here because they're interested in the subject. A második pont, az közönség azért van itt, mert érdekli ez a téma. Number three, when I tell jokes or stories to my friends, they love it, they appreciate it. Harmadik pont, amikor a barátaimnak mesélek mondjuk egy viccet, vagy egy jó kis történetet, azt szeretik, nevetnek. Jól tudom ezt csinálni kis körben. Now that's all very reasonable and logical. Ez mind nagyon logikus, nagyon racionális. But do we believe it? De elhisszük. So, when you work with this at home, take each statement individually and strengthen it in your emotions with the eye movements. Tehát otthon írjátok meg ezt a listát, és minden egyes ilyen kijelentést erősítsétek meg szemmozgásokkal. Now we move on to number 3, and this we will all do together. Következik a 3-as pont, ezt megint meg fogjuk csinálni együtt. State the negative limiting belief which is blocking you. Nevezd meg, mi az a negatív korlátozó gondolat, amely akadályoz. What do you say to yourself that stops you being good in this skill? Mi az, amit mondasz magadnak, és megakadályozza azt, hogy ez a vágyott állapot létrejöjjön? It could be quite simply, it scares me. Lehet, hogy egészen egyszerűen arról van szó, ez nagyon ijesztő, ez nagyon félelmetes. So write this negative belief out and then turn to your partner and say, do the movements. Tehát írjátok le ezt a negatív hitet, ami akadályozza azt, hogy a pozitív hit megvalósuljon, írjátok le, és amikor leírtátok, forduljatok oda a partneretekhez, és mondjátok, csináld meg a szemmozgásokat nekem. So now the movements will reduce the strength of the negative belief. Most a mozgásoknak az lesz a hatása, hogy a negatív elképzelés, a negatív hitnek az erejét csökkenti. Go for it. Rajta. So I'll assume you've all reduced the emotional impact of this negative belief. Now, normally the next steps 4 and 5, I will explain to you, but we won't do them tonight. But you will understand to do them yourselves. Tehát remélhetőleg most a negatív elképzelés, a negatív hit az egy kicsit az intenzitásából veszített. Most elmagyarázom a 4-es és 5-ös lépést, amit most nem fogunk megcsinálni. First, you will draw up a list of the negative thoughts which support the negative belief. Most a negatív hitet támogató gondolatokból írjunk listát. And then you will take each statement and reframe it into the opposite positive belief. És akkor utána pedig egyenként az összes negatív gondolatot átfordítjuk, és leírjuk, hogy a pozitív gondolat legyen belőle. Tehát a fordítottját kitaláljuk. Then you will take each positive statement and strengthen it with the eye movements. És akkor most ezeket a pozitív gondolatokat megerősítjük a szemmozgásokkal. If you're by yourself, you can go like that. Ha egyedül van az ember, akkor így meg tudja csinálni saját magának. Until it feels like it's true. Egészen odáig, amíg úgy nem érzed, hogy igen, ez igaz. For example, például, if one of the negative thoughts is, I've always been afraid in the past. Például az egyik negatív gondolat lehet az, hogy idáig még mindig tehát félős voltam, mindig féltem mindenfélétől. The reframed positive statement could be, az tehát a új keretbe, új ruhába öltöztetett pozitív gondolat, ebből az lesz, I can change. Meg tudok változni. I will be confident in the future. A jövőben önbizalommal leszek teli. If your negative belief was people will criticize me, hogyha mondjuk a negatív hitem az volt, hogy az emberek majd kritizálni fognak, reframe, people will appreciate me. Fordítsuk át, és mondjuk az emberek értékelni fognak engem. If your negative belief is I'll forget everything, hogyha az a negatív hit, hogy jaj, mindenki fog csúszni a fejemből,
reframe. I'll easily remember everything. Fordítsuk át, könnyedén minden eszembe fog jutni. And even if you don't quite yet believe it's true, És még akkor is, hogyha most teljesen ezt nem tudod elhinni, the eye movements will help release the negative blocks until it becomes true for you. A szemmozgások segíteni fognak abban, hogy ezeknek a negatív érzéseknek az ereje alább hagyjon. Now for today we're not doing those, we're going straight to number 6. De ma ezeket nem csináljuk meg, hanem egyenesen a 6-oshoz érkezünk. Number 6 is visualize the positive end result. Vizualizáld a pozitív végeredményt. Do a mental rehearsal of how you want it to happen. Képzeletben menj végig a megoldáson, ahogy akarod, hogy megtörténjen a dolog. And while you are picturing yourself more confident, more happy, és miközben magad elé képzeled saját magadat, önbizalomtól duzzadóan, elégedetten, or more calm, or more positive, nyugodtabban, pozitívabban. while you're visualizing the person you want to be and it happening the way you want it to happen, Miközben vizualizálod magad előtt azt az embert, amilyenné válni szeretnél, és hogy a dolgok úgy működnek, ahogy te szeretnéd, hogy működjenek. say to your partner, I'm ready, do the movements. Szólj a partnerednek, rajta készen állok, csináld meg a mozdulatokat. And you will find that if you have a wonderful picture but you're not quite sure it will really happen, És hogyha azt találod, hogy a kép az ugyan gyönyörű, de nem vagy benne egész biztos, hogy meg is fog valósulni, the eye movements will help you to release the doubts and all the negative stuff behind you. a szemmozgások segítenek abban, hogy a kétségeket szélne kereszd, és megvalósítsd a pozitív lehetőséget. Now, I think most of you are Silver Method graduates. Ugye itt a legtöbb jelenlevő agykontrollt végzett. Perhaps this will give you some good ideas. Lehet, hogy ettől egyre jobb ötleteid támadnak. Now, I'm a Silver instructor. I know what graduates say. Én is agykontroll oktató vagyok, tudom, hogy mit szoktak a agykontrollosok mondani. And I have graduates who say, oh, Lee, I've got a beautiful picture in my mind of what I want. Szokták néha mondani, hogy jaj, hát olyan gyönyörű kép jelenik meg a gondolataimban. But when I go to program it, something goes, it's not for me. Igen, de amikor hát csodálatosan elképzelem, hogy mit akarok, és amikor elkezdem programozni, akkor valami beindul a szívem környékén, és érzem, na hát ez nem nekem, ez nem nekem jár, nekem nem jár. Now, if you use that same picture, but you use the eye movements, you will find that block just starts to dissipate. Elképzelhető, hogy most ugyanebben a helyzetben, amikor érzed, hogy ez nem működne, saját számodra nem tudod elképzelni, akkor a szemmozgásokkal ki tudod ezt a blokkot lazítani. And you can put all your positive emotion and positive belief in that white frame mirror. És akkor sikerül majd beletenni az összes pozitív energiádat, a pozitív érzelmeidet ebbe a gyönyörű fehér keretes, ragyogó keretes tükörbe. So now it's your turn to do step number 6. Itt az idő, csináljátok meg a 6-os lépést. When I was just a little girl in Australia, Amikor egy kislány voltam még csupán Ausztráliában, I was obsessed by fairies. minden gondolatom a tündérek körül forgott. I read fairy books, I drew fairy pictures, I imagined fairies in my garden. Tündérekről olvastam könyveket, tündéreket rajzoltam, azt képzeltem, hogy a kertben tündérek laknak. And when people said, Lee, what do you want to be when you grow up? És amikor a felnőttek megkérdezték tőlem, hogy mi szeretnél lenni, ha nagy leszel? I want to be a good fairy. Egy jó tündér szeretnék lenni, mondtam. Well, I grew up. És föl is nőttem. And I didn't become a fairy. De nem lettem tündér. I became a teacher and a therapist. Tanár lettem, és terapeuta. But I still do magic. De azért varázslatot tudok csinálni. And I still have my magic wand. És itt a varázspálcám. Focus your eyes on the wand. Figyeljetek, koncentráljatok a Just varázspálcára. allow your eyes to follow the movement. Hagyjátok, hogy a the magic szemetek wand. kövesse a varázspálca mozdulatait. And as you watch the wand, És ahogy nézitek a varázspálcát,
As if by magic your negative things will disappear. Varázsütésre eltűnik minden negatív problémát. And you will feel better and better. Egyre jobban és jobban fogjátok magatokat And you will érezni. say to yourself, És azt mondjátok magatoknak, I am so looking forward to using this technique annyira várom már, hogy használhassam ezt a technikát, to help myself, hogy segítsek magamon, to help people I love and care for. hogy segítsek azoknak, akiket I szeretek. know I can do this. Tudom, hogy meg tudom ezt csinálni. It's easy. Könnyű ez. I've already done it today. Ma már sikerült is. I know this is the most wonderful thing if I use it. Tudom, hogy ez a legnagyszerűbb dolog, csak használnom kell. Eyes up, blink, breathe. Köszönöm. In theatre, what I do in theatre. And thank you to my translator and to Laszlo for making this possible. Say it, say it. Ja, és köszönöm Lacinak és meg Andrának is, hogy ezt meg lehetővé tették. I'm going to start emotion. This episode was not hungry. You have to go. Oh, lovely. Thank you, thank you. They can go home now. Hazamehetünk, mondja Ali. Most már hazamehetünk. Köszönjük szépen.